Panama dzsungelében van egy törzs, amely még mindig úgy él, mint több ezer éve. Ma elviszünk titeket oda. Ezekhez a rejtett kincsekhez érdemes eljönni. Így néz ki itt az iskola. Ez igazából a benzinkút. Vigyázz, kígyó! Ne szopassál már! Hola! Sziasztok! Hello! Indulunk tovább, megvolt a reggeli, nagyon jó volt, tényleg minden volt ott az asztalnál. A kávé az a szokásos, ilyen löty volt, de azon kívül hiper-szuper volt minden. Úgyhogy most megnéztük itt a csatornás videóhoz a helyszíneket. Indulunk tovább, és akkor felfedezzük a panamai vidéket. Kiléptünk Panama város zajából, és ahogy haladtunk, egyre jobban lecsendesült a világ. Itt már nem rohantak úgy az emberek, és egyszerűbbnek tűnt minden. Nagyon érdekes volt a számunkra ebbe is egy kis bepillantást nyerni. megérkeztünk Puerto Corotuba, hogy megnézzük Panamának az őslakos népét, az emberákat. Nincs itt senki most egyelőre, de hát megkeressük. Innen vízbe elvileg minket egy csónak, hogyha megtaláljuk meg, hogy ha van itt valaki. Okay. Is it possible? Sí. How much? 45. $70. ¿Está bien? Sí. Vamos de en bote, de here this boat, the 5 minutes. Okay. With you? You show us everything? Sí. The small village? Sí. The people? Everything? Okay. Oké. Megyünk a bácsival, átvisz minket. Ezt most ilyen random csináljuk, szóval ide jöttünk, megszólított minket, és akkor megyünk. Mondta, hogy 90, de amúgy más is ilyen tapasztalattal van, hogy, tehát, hogy 90-100 vitt el, de azt mondta, hogy akkor 70 átvisz, mert hogy mi nem megyünk a vízeséshez. Úgyhogy nekünk ez így jó. Amúgy konkrétan a semmi közepén jöttünk, tehát ilyen nagyon szegény emberek között, nagyon szegények laknak. Tele van kóborkutyával a falu, mármint a falvak, amiken keresztül jöttünk, illetve ilyen különböző szemétlerakatokkal. Ez a vidék. Most pedig megnézzük Panama őslakosait. Ez lesz a mi lélekvesztőnk. Jössz? Persze. Meg vagy? Kösz. Na, és akkor szépen most megyünk bástyával. Ülj szépen le, kicsi. Leülök én. De jó lesz. Nem baj, hogy most nem visszük a kamerát, nagy kamerát, nem? Nem. Ezt a nézőktől kérdezted? Tőled is, meg a nézőktől is. De jó, úristen, itt vagyunk amúgy a dzsungel közepén, és az ő falujukat nem lehet megközelíteni a szárazföldről, csak is így a vízen keresztül. Mindenfélét használnak, amit a természetben megtalálnak. Ők készítik maguknak a ruháikat, meg hát amire szükségük van, ők termelik meg az ételt. Igen, nagyon szép. És az a lényeg, hogy most a Sagre folyón vagyunk, nem tudom, hogy jól mondtam-e, Merci? Azt hiszem, jól mondtad. Szóval most a Sagre folyón vagyunk, ami amúgy a Panama csatornát is ellátja vízzel, és ugye ezek az emberrá őslakosok itt laknak ez a folyó mellett,
és rettentő gazdag élővilága van nem csak a folyónak, hanem itt a környező erdőknek is. Találhatóak itt jaguárok és pumák is. Közben a bátyja telefonál, itt más szabályok vonatkoznak itt vezetés közben, úgyhogy ja. És egy ilyen hosszú fából kivágott kis tutalja, kis csónakkal megyünk most át, és gyönyörű egyébként így körbenézni. Az ember a szó azt jelenti, hogy emberek, de ők nem akárkik. Több ezer éve élnek Panama legvadabb részein, a Darien őserdő mélyén és a Chuquenaki folyó mentén, ahol a dzsungel olyan sűrű, hogy a napfény is alig talál utat. Ma már több csoportjuk a Gatun és a Bájánó-tó környékén él, ott, ahol most jelenleg is vagyunk, mert sokukat kitelepítették, amikor a nagy víztározók elárasztották az eredeti falvaikat. Na és mi az, és hol van pontosan a Darien? Ez a bolygó egyik utolsó, áthatolhatatlan vadonja. Egy hely, ahol nincsenek utak, nincs civilizáció, csak a mocsár. És ami érdekes, hogy a Kolumbiából érkező drogcsempészek útvonalai, akik ezen a dzsungelen keresztül próbálnak átjutni. Itt tényleg minden lépés a másik világba vezet. Biztos nagyon izgalmas és érdekes hely lehet, de nem ajánlott oda menni. Majd meg fogjátok látni, hogy ugye a házaikat is saját kezűleg készítették. Én már látom is ilyen nádtetős ház, itt van a folyóparton. És ők a növényeket a mai napig orvosságként használják. Teljesen függetlenül élnek a társadalomtól. De nagyon szép. Itt van mellettünk a dzsungel. Szerel a bácsi, akarom mondani. Hola! Buena. Megjöttünk. Ki lehet szállni? Mehetünk? Menjünk akkor. Hú, de jó kis csónak. Tengo mi amigo aquí de dónde nos visita, amigo? Where you from? From Hungary. Far away. Estamos aquí. From Europe. Bienvenido a la comunidad Pararapuru. Jó. Oda néz. A kutyafáját neki. Wow! Gracias. Gracias. Hermoso. Está allí, aparte de dejar boro que va a estar allí. Where are you from, my friend? Hungría. Hungría. Far away. De acá. From Europe. Europe, Europe. Español, la beda de Szóval az a lényeg, hogy itt lehet megvásárolni ezeknek az emberáll őslakosoknak a saját kézzel készített termékeiket, és ahogy bejöttünk, lehetett látni, hogy egy ilyen üdvözlő zene volt, a nők oda jöttek hozzánk köszönni, és üdvözölték az idegeneket. Kézzel készített tárgyakat is. És igazából minden kézzel készült, nem? Úgy látom.
Hola! Az emberek megélhetésének fontos része a turizmus is. A falulátogatások, a csónakos utak és a kézzel készített tárgyak bevételei tartják fenn a közösséget. Az iskolától az élelemig mindenről ők maguk gondoskodnak. Jelenleg Panamában 7 őslakos törzs él itt, ami a népességének a 12-15%-át teszik ki, és most jelenleg ezek közül az egyiknél vagyunk, az emberáll őslakosoknál. Mindegyik őslakos törzsnek egyébként saját nyelve van, saját népviseletük és saját önkormányzatuk is. Ez egyedülálló a világban. Here name Pararapuru. Pararapuru? Pararapuru. Az a neve a településnek, vagy ennek a lakóközösségnek, hogy Pararapuru. Oda nézze, itt termesztik a tököt. Ugye ezekről beszélt a Merci. Ez tök vagy dinnye? Cukkini. Azt ajánljuk nektek, hogyha jöttök egy ilyen túrára, hogy mindenképpen így vezetővel menjetek, és hogyha valamit, mit tudom én, úgy fotóznátok, vagy videóznátok, akkor hogyha ti úgy ítélitek meg, hogy ez kellemetlen, akkor azért kérdezzétek meg a vezetőtöket, hogy lehet-e, hiszen ezek a törzsek azért, azt ne feledjük el, hogy ők itt élnek. Tehát ez nem egy ilyen múzeum, egy skanzen, hogy nyomadhatod itt a fotót, meg a videót, szóval mi megkérdeztük, és mondta, hogy fog szólni, ha nem szabad. Itt épül egy új ház. Jó hangulatban, lazán, betartva a pihenőidőt. Az kell ilyen melegbe. Főleg pára van egyébként, Igen. kb. 100%-os páratartalom lehet. Tehát nagyon megterhelő lehet ez valakinek. Es la escuela. Ez itt az iskola. Ez az iskola. How many kids are here? How many? 20, 30? 60. 60? Around. ¿Cuántos que están en la escuela ustedes sobre aquí? ¿Cuántos son ustedes? Ah, la maestra sobre esta. Around. Ahí está la maestra. Maestra. Oh, around. ¿Cómo cuántos son maestros ustedes aquí? ¿Estudiantes? Bueno, Ah, 32. 32. 32 diák van az iskolának. And how many people? How many residents? 120. 120? Aha. 32 gyerek jár ide az iskolába, és 120 a lakossága ennek a kis lakóközösségnek. Gracias. Gracias. Így néz ki itt az iskola. A közösségnek az iskolája. És akkor tanulják ők is itt a földrajzot. Itt a térkép. ¿Cómo estamos, maestra? Bueno, bien, aquí esperando a los niños que vamos Ott vannak a betűk, ott vannak a számok. Si no, te vamos a practicar los instrumentos. És akkor ilyen iskolapadok vannak. Está bien, maestra. ¿De dónde vienen? ¿De dónde son ustedes? Hungría, dice, son de Hungría. Hungría. Gracias! Adiós. Adiós! 5 napot, amíg dolgozik, ő itt szokott aludni, Viernes, sábado y domingo, sábado, viernes se va. és a hétvégén pedig Lunes bent dolgozik. regresa. És hétfőn szokott visszajönni a tanárnő. Are you also living here? You? You? See? Very calm. Calm. It's muy bien. It's muy bien. Sí. És akkor itt vannak ezek a gúla alakú, pálmafából van elkészítve a tetejük, és akkor itt szoktak árusítani. Igen? Közösségi térként is szolgálnak ezek az épületek. Állj meg! Például az elsőnél, ahol voltunk, ott a teteje lukas volt, és akkor gondolom, hogy ott tüzet szoktak gyújtani. Tamal lo ponen en el cepo ahí. Aha!
Ezt a kalódát Why? már nem használják, de régen ez volt a büntetőeszköz, hogyha valaki valami rosszat csinált. Az volt a lényege, hogy az elkövető az ott Emeljen töltött meg, idő azt alatt mondja. egy kicsit elgondolkozzon. Espera. Ha valaki rosszul viselkedik, akkor beteszik oda kalódába a lábát. Áha. Castigo. Castigo. Sí. Wow. Okay. Meg, hogy milyen létre van itt, de fel lehet menni, és itt a másik oldalon ezt a létrát nézzétek meg, ahol a mamma ott van fent. Közben most ide felmegyünk. Az emberek a mai napig emelt padlón alszanak, aminek egyszerű az oka. Szárazabb és hűvösebb fent a levegő, és távol vannak a rovaroktól és az éjszakai állatoktól. Ez több száz éves hagyomány, és ma is ugyanúgy működik, mint régen. Fue el líder. Ő volt a vezetőjük itt, aki a képen van. És 2010-ben hunyt el. And now? Now? Most nincsen vezetőjük, 2010-ben halt meg. Egyébként 1914 és 2010 között élt ugye az emberünk. Azért az egy szép kor, mondjuk úgy. És itt alszanak az emberek ezen a felső részen. Milyen érdekes. Ezt nem gondoltam volna. We just read some information about the leader. It's very interesting. A faluban mindenki ismeri a nevét. Maestro Antonio Sarco. Ő az ember a közösség egyik legnagyobb tiszteletben álló vezetője. Nem a papírok miatt, hanem azért, mert a dzsungelben túlélni tud. A helyiek szerint Antonio úgy mozgott az erdőben, mintha maga a természet tanította volna. Évtizedek óta tanította a fiatalokat, hogy éljenek együtt a folyóval, a fákkal és azokkal a szabályokkal, amelyeket nem az ember írt. Azt mondják róla, hogy ismeri a dzsungel minden hangját, hogy megmondja, mikor jön az eső, melyik növény gyógyít, és melyik érintése veszélyes. És nem csak a faluját tanította, hanem részt vett a NASA és az amerikai légierő túlélő kiképzésein is. Ő mutatta meg az űrhajósoknak, hogyan kell túlélni a panamai dzsungelben. A dzsungelhez való tudása olyan szintű, hogy még a világ legképzettebb embereit is ő készítette fel erre a környezetre. It's a snake? No? Milyen érdekes népviseletük volt ezeknek az embereknek. Még van. Vagy milyen érdekes népviseletük van ezeknek az embereknek. Ő itt a... Sí, spaghetti. Sí, Ő itt el a nombre, mesterember. spaghetti, Igen. macaroni. A szerelő. Sí. A szerelő, aki megszereli a csónakoknak a motorját. Nagyon ügyes ember. És akkor most elindulunk még egy kicsit tovább. Nem tudunk nagyon fölmenni, mert mutatta, hogy nincs elég üzemanyag sajnos. És valóban így van. Lehet, hogy most Véndeme un galón ahí. Lehet, hogy most kér egy kis üzemanyagot? ¿Tiene para venderme un galón? Dame un galón, hermano. This is the long gasolina. Ah, gasolina. Sí, vamos a echar gasolina y... Aha. Na, milyen rendes, hogy kért üzemanyagot, megtölti egy kicsit, és akkor feljebb tudunk menni. Ez igazából a benzinkút, ha lehet így mondani. Wow. Mit szólsz hozzá? Faszom. Ez ilyen. Így szépen Mert valami leparkolunk. nem Persze. Megyünk tovább. Megtankoltunk. Integetnek ott fönn. De jó! Ah.
vannak a házak hátul. Itt szoktak egyébként fürdeni ebben a tóban. Ez egy mesterségesen létrehozott tó. Spontán, ez nagyon jó, mi? Én nem gondoltam volna, hogy még így megyünk hajókázni. Milyen rendes, hogy elvisz minket, mert nem mindenkit visznek el így erre a részre. Oda a vízeséshez visznek el. De így ide hátra, ide nem. És nekik ez a közlekedési eszközök. Nekik nincsen autójuk, motorjuk, hanem ők így csónakkal közlekednek a folyón. Az őslakosok legendája szerint a Chagres folyó egy óriási ősi fa kidőléséből született. A törzséből lettek az óceánok, az ágaiból a folyók. És szerintük ez egy szent útvonal a szellemek és az emberek között. A helyiek azt mondják, a folyó figyel, és ha tisztelettel érkezünk hozzá, visszaadja az energiát. Olyan hatalmas nyugalom van itt, hogyha nem szólna a motorcsónak, vagy nem lehetne hallani, akkor csak a madarakat hallanánk, meg a természetet. De hatalmas nagy iguána van ott az árnyékban. Amúgy az árnyékban nagyon kellemes idő van, most úgy néz ki, hogy be fogunk menni egy kis mellékágra. Szóval nagyon jó idő van az árnyékban, de amint kijössz a napra, megpusztulsz. Tényleg. Mit szólsz hozzá? Itt vagy a dzsungel szívében. Én most éppen azon gondolkodok, hogy itt milyen ilyen nagy kígyók lehetnek. Itt anakondák is vannak. Igen, meg milyen vadállatok lehetnek itt. Jaguár. Az is van. Meg majmok, lajhárok például. Ugye ezeket mind lehetne látni, hogyha észrevennénk őket. Vagy hogyha kicsit bemennénk jobban a dzsungelbe. De nem most fogunk így rövid nadrágba bemenni. Vagy mégis? Na, mit gondoltok? Vagyunk ilyen elvetemültek és bemegyünk? Lehet. Yeah? Oké. Menjünk. Megyünk akkor. Látjátok? Megyünk a dzsungelbe. Szépen. Papucsba. Szigorúan. Óvatosan. Jó. Igyekszem. Szerintem ezzel semmi probléma nincs, hiszen ő is papucsban van. Hát miért kéne nekem itt túrabakancsot felvenni? Emlékszem, mikor Ausztriába voltunk kirándulni, mi megtettük sportcipőbe a legnehezebb szakasz, mikor köveken mentünk át, és akkor a fönti parkolóból kiszálltak a nagy túrázók, fölvették a túrabakancsot, és olyan menőnek érezték magukat, hogy tesó, mi vagyunk a királyok. Jó, én nekem az a véleményem, hogy egyrészt most spontán vagyunk. Ez az egyik, a másik pedig, hogy aki nem tudja ezt a távot teljesíteni strandpapucsba vagy papucsba, az annyit is ér. Én örülök kifejezetten ennek, hogy most papucsba jöttünk, legalább tudtok mibe belekötni. Hát különben nem lenne érdekes, ha mindent jól csinálnánk, nem? Voilà. Oui, monsieur. Merci beaucoup.
Milyen úttalan utakon megyünk. Másik kedvenc kommentem, amin szoktam nevetni, mikor a Tominak mondják, hogy úristen, te papucsba jössz. Hát te könyörgöm, aki papucsba megy, és beszól erre, hogy te papucsba mész, az otthon is cipőbe mászkál. Meg vagy? Na, Megyünk. mehetünk? Megyünk, persze. Semmi gond. Jó, hűvös. Ó, de jó. Oké. Várjál? It's okay. It's okay. Meg vagy? Persze. Hú, de ez nagyon jól esik most. Hát lesz mit mesélnünk. Aha. Még jó, hogy gumipapucsba vagyunk. Még jó, hogy nem hosszú gatyába jött. Még azt mondom, a gumipapuccsal nincs is baj. Vagy hogyha sportcipőbe jössz, mert le tudod venni. Szóval mindenre van megoldás. Oké. Na látjátok, ezért kell papucsba jönni, meg gumipapucsba, mert nincs gond. Aha, oda néz, ott egy ilyen gyík. Kis gyíkocska. 2 is. Gyorsz. Hú, de mázdink van, hogy itt van papucsunk, hallod. Aha. Na most meg már arról beszélünk, milyen mázli van, hogy papucsba jöttünk. Ja. Rendesen jól esett amúgy Nekem így belemenni. is. Persze meglepődtem, hogy belementünk, de rendesen jól esett belemenni a vízbe, Na, mert még amúgy egyszer abszolút megyünk nem hideg. akkor. Ha annyira jól esett, akkor most közkívánatra. Megyünk még egyszer. Hú, itt elég mély viszont. Hú! Csak nekem itt sokszor nehezebb dolgom van, mert tartom itt ezt a kamerát. Gyere, itt kb. Térdig ér. Jó, megyek. Ne izgulj. Na, erre iszunk este. Gyere! Igaz? Igaz, Szívi? Hoppá. Menjél. Megyünk tovább még? Nagyszerű. Itt elég mély, Mély? csak lassan. Nem Kb. baj. Térdig ér. Aha, jó. Ide rá tudsz lépni, itt van kő. Aha, jó. Így. Csak lassan. Jó, Na mi van, nem jössz? kutyafáját neki. Nem jössz, cica? Tiszta víz lettem már. Úristen, de szép. Na, ezekhez a rejtett kincsekhez érdemes eljönni. Meg jó, hogy azt mondtuk a Tényleg. bátyjának, hogy no swim. Tessék? Még jó, hogy azt mondtuk, hogy semmi úszás. Igen, hát nem úszni akarunk, csak nézgelődni. Nézzétek, egy fantasztikus látvány. Fotózd le, jó? Ha? Fotózd le, ez nagyon szép. Na, itt vagyunk már? Még nem.
Még mindig nem? Aha. Wow. Vigyázz, kígyó! Ne szopassál Vigyázz! már! Ne szopassál már! És mit szopatsz? Hú, de szemét vagy. Wow! Ó, szép! Ezt értétek, milyen gyönyörű. No. És még az előbb azt hittem, hogy megérkeztünk ott Én a is azt másiknál. Szép! Muy bien. Muy bien. Na és akkor most itt lemegyünk szépen. Azt hiszem ez stabilabb ez a rész. Kapaszkodj a kötélbe, cicám. Oda Azért van. Igen, oda kapaszkodok. Így mi. Akkor én vagyok a sorvezető. Gyertek gyerekek, utána majd én megmutatom a tutit. Gyertek! Tényleg nagyon jó a víz, mondta is. Nagyon jó, kellemes. Ember tényleg egész testét lehűti. Hú. Sí, calor. Oh, color. Ah, Yesterday. calor, sí. We came yesterday, you know? Yesterday. Ah, Itt volt valami. Fish. Folyamatosan látjuk, hogy köröznek a sasok. Keresik a kaját itt a dzsungelben. És amikor leállította egy kicsit a motorcsónakot ott bent, olyan csönd volt, tényleg csak a madarakat, meg néhány állatnak a hangját hallottuk. Ez az igazi nyugalom, mikor csak élvezed a természetet, Igen. és minket ez az, ami boldoggá tesz és feltölt. A víz, a hegyek, A az természet. állatok. Így van, a természet. Egyre többet látjuk a természetet, annál többet akarunk. Mert még így eddig dzsungelben nem voltunk, de most már azt mondom, hogy most már bemennék dzsungeltúrára is. Természetesen valakivel, aki azért ismeri a terepet. Ilyen helyekre az ember elsőre ne menjen egyedül szerintem. Tapasztalatlan. Kis tapasztalatot kell gyűjteni, és akkor utána már bátrabban megy az ember. Bátrabban megy az ember. Itt van a falu másik bejárata. Nem, elújságolja, hogy még voltunk kizelni is. You will on it. You. hey, orejón llega. How is your name? Regu. Regu. Orejón llega. Claro, todo un peso. Na menjünk. Itt sorakoznak a taxik. Sokan
taxival jönnek, nem olyan elvetemültek, hogy bérelnek autót. Így is kényelmes, meg úgy is. Ki hogy szereti. Teljesen mindegy szerintem. Ciao Sandra, nos vemos. Ott vannak a Voy pa un día. rendőrök. Me voy. Na most pedig tovább indulunk. Y así suena la frontera Bugalú. A panamai közlekedés egy külön világ. Itt senki nem gondolkodik túl sokat, csak annyit akar, hogy egy kicsit előrébb legyen. Nem hagynak helyet, nem várnak rád, mindenki besorol, ahol épp rés nyílik. Nagyon kaotikus, de valahogy működik. És ha nem idegeskedsz rajta, hanem felveszed a ritmust, egész élvezhető. Itt a rugalmas vezetés nagyon fontos. Egy vicc. Nagy dugó van, mindenki dudál mindenkire, senki nem megy sem erre. Amúgy megérkeztünk az étteremhez, mi leparkoltunk, az a lényeg. Egész végig így volt a városban ilyenkor, marha nagy dugó van. Azt azért hozzáteszem, hogy szabályosan parkoltunk le ide az esküvői ruhakölcsönző elé, a francba. Úgy is állnak, úgyhogy mehetünk. Hol lehet ide felmenni? Lehet, hogy most valami privát rendezvény van? Ja, nem valami zárt körű rendezvény van, ugye? Remélem. Bejöttünk a Halloween partira. Amúgy privát rendezvény van, de hát igen, ott bent. Ez a rész itt foglal. Ja jó, ott Ez a van, ne rész, de itt le ijeszgessen. tudunk ülni. Én szeretnék önni. Na, itt van az étlap, remélem, hogy hallatok. Több minden van, vannak itt burgerek, vannak itt marhahúsok, vannak itt tengeri herkentyűk. Itt a Halloween party mellett. Itt van a kajám, ezt fogom szépen betermelni. Jól néz ki. Tomié meg ez a oktopusz. Nagyon jó. Egyél, nem fog maradni. Ez a polip is nagyon jó amúgy. Alatta van ilyen kockára vágott sült profi. És ilyen piros fűszerrel van, illetve paprika és hagymadarabokkal megszórva. A polip pedig meg van grillezve. Na, kijöttünk a kajázó helyről. A kaja első osztályú volt, viszont nagyon hangos volt a zene. Bárhova ültünk volna sajnos, úgyhogy hát ez most így jött ki. Nem szeretjük azokat az éttermeket, ahol ordít a zene. Nem lehet még a saját szavunkat se érteni, de spongyát rá. Közben azt néztem, hogy mi beálltunk oda az esküvői szalon elé,
mert ugye le van láncolva, de úgy látom, hogy más is ugyanúgy beállt. Tetszett neki az ötletünk, hogy na akkor ott is van parkolóhely, úgyhogy úgyhogy most akkor megyünk vissza a szállásra. Akkor ennyi volt ez a mai rész, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, reméljük, hogy tudtunk érdekességeket mutatni ebben a videóban is, és a következő részben találkozunk. Sziasztok, ciao ciao! Watch the flames rise.